Krix Béla őstermelő telephelyén vagyunk. Bemutatjuk a Mátyás-féle nagyáramú biztonsági akkumulátortöltő készüléket 12 volt és 24 voltos akkumulátorok részére. A töltőkészülék lényege, hogy rendelkezik tirisztoros szabályzóval, transformátorral, fokozatkapcsolóval, diódahíddal, mágnesmező kapcsolóval és polaritásvédő modullal. Működése a következő. Hálózatban nincs bedugva a készülék, az egyenálló csiszpeszeket polaritás helyesen az akkumulátor csapjaira síptetjük. A műszer nullát mutat, majd a csipeszeket megfordítjuk. Most is a műszer nullát mutat. A diódahíd áramkapcsoló műszer nem ment tönkre. Majd ezt következő a készüléket feszültség alá helyezzük. Hálózati kapcsolt nulla állású államszabályzónál bekapcsoljuk, tehát nulla állásra vagyunk, és bekapcsoljuk a fordított polaritás. Hálózati kapcsolt bekapcsoljuk, igen, és folyamatosan elkezdjük emelni a töltőáramot. Fordítva van, ugye? Igen. Most oldott le. Leoldott, a piros lámpa kigyulladt. Akkor helyes fordításra fordítsad meg. Az áramkapcsoló lekapcsolja, ezzel megvédi az akkumulátort az átpolarizálódástól, majd a csipeszeket megfordítjuk polaritás helyes állapotba, ezután a főkapcsolót kikapcsoljuk. Kikapcsoltam, ezzel nullázzuk az áramkapcsolót. A főkapcsolót ismételt bekapcsolására nullától kezdjük emelni a töltőáramot a megengedett értékig, 12 amper. Nem mutat 12 ampert, mert az akkumulátor nagyon jól fel van töltve. Töltőáramot tovább emelve, beállított határáram, az áramkapcsoló kikapcsol. Ezt úgy tudom megoldani, hogy lekapcsolom nullára, és átkapcsolom 24 voltra. Lekapcsolt. Lekapcsolt. Visszakapcsolom 12 voltra. A beállított határáramnál az áramkapcsoló kikapcsolt. Megvédi az akkumulátort a túráramtól. Második kapcsolót, a start kapcsolót bekapcsolva gyors töltés jön létre. Itt bekapcsolom. Ja, várjunk, nulláztam. Gyors töltés jön létre, itt a műszer mutassa nagyobb áramot. A gépindítást lehet végezni ilyenkor az akkumulátorral együtt. Indítsad a gépet akkumulátorral együtt. Lényegesen jobban indul a gép. Jó, le lehet állni. Moduláris felépítési lehetőséget nyújt. Más hagyományos készülékek korszerűsítő felújításokra impulzusai megtisztítja az akkumulátor lemezeit hidrogénoxidtól. Ezzel meghosszabbodik az élettartam, a készülék találmányt tartalmaz, törvénybe védett, minden jog fenntartva, szívesen állok mindenki rendelkezésére, minden érdeklődőnek, leendő hasznosítónak.